Ezek a képek művészetterápiás módszerek készültek, egy vállás idejéről szólnak. Majd külön is teszek föl videót mindegyikről. Most így egyben megmutatok egy párat. Ez a legeleje, amikor szétesik a föld alattunk. Itt visszafele néz a pár, nézik, hogy mi is történt. Az elszánt arc, nagyon látszik ott a lánynak az arcán, mögötte az elefánttal a hátán, neki indul a világnak. Ott vannak a kalitkák is, meg a szétfújt ház. Aztán a merre menjek kép egy ilyen nagyon kicsavart pózban. Aztán itt a bolyongás közepén mindenféle figurák jönnek szembe, meg belül tartanak, meg mennek tovább. Ez egy egész harmonikus állapot, egy ilyen megpihenés talán. Ez meg a káosz, mikor minden szét van fújva a hajszárítóval. Akrobata mutatványok vannak, ott a bagoly, meg akár egy révész talán ott a folyón. A farkasról nem is beszélve ott az alján, aki nyitva tartja a száját. Aztán ez is egy ilyen, hát itt a mindkét figurának a párhuzamos története. A férfi a félelmekkel, aki jön ott be az ajtón, meg a lánya. Ezzel az elég ilyen szimbolikus képpel, ahogy ott a sűni lovagolja a kakast. Hát erről azért lehet nem itt beszélgetni, hogy kinek mi jut róla eszébe. Aztán itt inkább megint ezek a félelmek, a farkas, meg a kihalt ház, meg ez a nagy vörös gömb fejjel lefele házakkal. Ez meg inkább a férfi alaknak a félelmei talán, ez a sok állapota a férfinek, a vörös arccal ott lent, meg a katonák, meg ezek a szép fiúk, nem tudom, ez a férfi, meg a kisfiú, ez így együtt, ez az ellentmondás. Hát a nő meg ahogy ott támasztja a falat a szárnyaival. Ezen is nagyon sok részlet van, amiről lehetne beszélgetni. Itt a nő elindul, ez a bármiáron, elég érdekes pózban, ott a madár hátán talán. És hogy a sündisznó mit jelent ezzel a virággal, amit ráönt? Ez egy ilyen szabadabb, egy harmonikusabb kép. Bár ezek az arányok nagyon furcsák, tehát hogy miért ilyen nagy a feje a lánynak, és egyáltalán miért van emberfeje a madárnak, tehát azért itt is vannak azért érdekes dolgok. Ez már egy kicsit olyan szimbolikusabb, most a szabadulás, vagy kimegy ez a szárny, vagy mi, vagy befele megy. Itt ez ilyen távolság is, meg közelség is talán, ez a pár, ahogy néz egymásra, abban sok minden benne van. És a több állapotuk, ahogy ott a családban ülnek, akkor amikor ott az esernyővel állnak, meg ahogy távolról nézik egymást, és hogy mit csinál ott ez a madár ott fönt, meg a híd. Hát ez meg aztán a végképp szimbolikus. Talán a férfi, aki már csak a nyugalomra vágyik.